Miért fél? Muszáj félni. Csak fél az ember. Ezektől félni kell. Én félek ezektől a rágógumiktól is. Szia! Én Tompos Marci vagyok, ez itt pedig az XYZ, a Momentum blogja. A félelem olyan, mint egy vírusüzenet a képernyődön. Ha megjelenik, tudhatod, hogy nagyon nagy para van a rendszerben. A félelem persze önmagában egyáltalán nem ördögtől való dolog, sőt, teljesen természetes. Ilyen például a félelem a haláltól, bizonyos állatoktól, vagy akár egy nehéz vizsgától, meg egy rakás egyéb dologtól is. Például mennyire para már az, amikor megrecsen a parketta a szomszéd szobában, pedig egészen biztos vagy abban, hogy egyedül vagy a lakásban. A lényeg, hogy a félelem teljesen természetes, és valamilyen formában mindannyiunk életében jelen van. Van, amikor ez jogos, valamikor meg kevésbé. Ami viszont egyáltalán nem természetes, amikor a félelem azért jelenik meg, mert azt súlykolják belénk, hogy félni kell. Hadd meséljek erről egyet. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy nagy gyűlés, ahol megvitatták, ki tegye rendbe Meseországot. Az egyik jelentkező így szólt. Vigyázzatok, mert ha nem én leszek a király, visszajön a gonosz medve. És Meseország népe megválasztotta a királynak. Jó, akkor most hogyan fogod rendbe tenni az országot? Először adjatok aranyat, különben visszajön a gonosz medve, válaszolta, és a nép adott. Jó, de akkor most hogyan fogod rendbe tenni az országot? Visszajön a gonosz medve, vágta rá a király, de a nép inkább új királyt választott magának. Adjatok aranyat, különben jön 23 millió román, mondta az új király, és a nép adott. Jó, de hogyan fogod rendbe tenni az országot? Megcsináljuk, nem kúrjuk el, mondta az új király, de a nép neki már nem hitte el semmit, ezért inkább megint a régi királyt választotta. Adjatok aranyat, különben visszajön a gonosz medve. De mégis hogyan fogod rendbe tenni? Adjatok aranyat, különben jönnek a szélsőségesek. És a nép megint adott, majd újra félve kérdezte. Jó, de most? Akkor hogyan? Adjatok aranyat, különben jönnek a másítőek, vágott közbe a király. Eddigre pedig a nép már úgy félt, hogy még kérdezni is elfelejtett. És így éldegélt az öreg király, amíg meg nem bukott. És hogy ez itthon mennyire nem mese, azt szerintem te is jól tudod. A szélsőséges személyek és csoportok közbiztonságra különösen veszélyes eszközökkel szerelik föl magukat. A kötelező betelepítési kvóta növeli a terrorveszélyt. Félni kell. És ha már félünk, hagyjuk, hogy az állam minél több területen átvegye a teljes irányítást, mert úgy a jobb, úgy a biztonságosabb. Ha pedig nem értesz ezzel egyet? Belvárosi lakást 5 millióért valaki. Így kezdődött az a Facebook poszt, amiből aztán bírósági ügy lett. A posztot megosztók közül azonban 17 embert rabosítottak is. Torváth András a vendégünk, az egykori adóellenőr, aki megpróbálta leleplezni az adócsalást, aztán maga lett gyanúsított. Azaz már nem csak külső ellenségtől kell félni, hanem attól is, hogy olyat mondasz, osztasz meg, vagy lájkolsz, ami nem tetszik a rendszernek. De mielőtt teljesen elöntene minket a félelem, jobb, ha tudunk két dolgot. Egyrészt egy rendszer akkor játszik rá a félelemre és tereli a figyelmet, amikor nincsenek válaszai a társadalom problémáira. Miért azután indult az egyeztetés a klinikában, hogy bezárt az anyatejgyűjtőállomás? Másrészt ez csak akkor működik, ha hagyjuk. De például, hogyha ellenállunk és megosztunk. A szexári törvényszék a közelmúltban döntött, a jogerős határozatban kimondták, nem történt bűncselekmény. Vagy felszólalunk. Mintegy 1,5 ezren vettek részt a Horváth András volt adóhivatali dolgozó melletti budapesti tiltakozó felvonuláson szombaton. És pláne, ha csak lájkolunk, akkor kevésbé tudnak rájátszani a félelmekre. Ha tehát az ömlik felénk, hogy félnünk kell, akkor biztosak lehetünk benne, hogy valami sokkal nagyobb gond áll a háttérben, amire egyszerűen nincsen válasza a politikusoknak. Ezért ne féljük kimondani, hogy cselekvő politikusokra van szükség itt Magyarországon. És nem pedig félelemre. A végére pedig tőled kérdezek. Mit gondolsz, a politikusok miért játszanak rá a félelmeinkre? Ha van bármi válaszod, kommentelj. Találkozunk a jövő héten. Szia!